Tartsatok velem egy különleges utazásra a La Manche csatorna szívébe, oda, ahol egy apró sziget őrzi a történelem lenyomatát, és ahol Franciaország és Anglia tekintete évszázadok óta találkozik. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Ez Jersey. Mindössze 22 kilométerre fekszik Normandia partjától, mégis évszázadokon át brit kézben maradt. Jersey nem része az Egyesült Királyságnak, egy különös státusszal bíró brit koronafüggőség. Saját parlamenttel, saját jogrendszerrel és saját identitással. Egy külön világ, ahol a Jerryese, a norman-francia nyelvjárás évszázadokon keresztül volt az első nyelv, míg nem a 20. században az angol átvette a helyét. Utunk Szent Heliébe vezet, Jersey fővárosába. Itt magasodik Jersey egyik legikonikusabb történelmi épülete, az Elizabeth kastély. Egy árapály szigeten épült Szent Albin öbölben a 16. század végén. Több mint 400 éven át védte Jerseyt a támadásoktól, és tanúja volt királyok menekülésének, háborúk pusztításának és legendák születésének. A történet akkor fordult új irányba,
amikor az ágyú és a puskapor vált a háború uralkodó fegyverévé. A régi mongol erőd már nem tudta megvédeni Jerseyt a modern tüzérségi támadásoktól. 1594-ben új erődítményépítése kezdődött távolabb a parttól, kívül az ágyúk lőtávolságán. A kastélyt Sir Walter Raleigh, Jersey kormányzója első Erzsébet királynőről nevezte el. De a sziget története jóval régebbi. Már 540 körül lakott volt, itt élt Szent Helier, Jersey védőszentje, aki egy kis cellában imádkozott és elmélkedett. Még nem kalózok támadták meg és megölték. A Hermitage nevű kápolna ma is őrzi emlékét. A 12. században itt alapították a Szent Helier kolostort, amely később a kastély része lett. Ahogy belépünk a kastély falai közé, a 17. század története tárul elénk. 1645-ben II. Károly, akkor még herceg, itt keresett menedéket a parlamenti erők elől. A legenda szerint itt tartotta meg első tanácskozását, mint király, mielőtt Anglia trónjára lépett volna. A kastély a 18.-19. században is fontos szerepet játszott. A napóleoni háború idején stratégiai jelentőséget kapott. A 7 éves háború alatt a francia hadifoglyokat tartották itt fogva. Később a brit hadsereg használta laktanyaként, raktárakként és kiképzőközpontként. A II. Világháború alatt Jersey német megszállás alá került. Az Elizabeth kastélyt megerősítették, alagutakat és bunkereket építettek a föld alá.
Ezeket rádióállomásként, lőszerraktárként és menedékhelyként használták egészen 1945-ig Jersey felszabadításáig. Up here, so that's an air filter up the top there. Right. And that's connected to pipework that goes outside. So they draw in the contaminated air, they filter it through that yellow box. There'd be another drum above this pump with a secondary charcoal filter, and then from there they distribute the clean air around the bunker. Ma a kastély múzeumként működik, ahol interaktív bemutatók, ágyúlövések és a katonai élet elevenedik meg. Apálykor gyalogosan is elérhető, dagálykor pedig amfibia járművekkel lehet átkelni. A kastély legendái mélyen gyökereznek Jersey történelmében. A helyiek szerint a falak megőrizték a múlt hangjait. Éjszaka lépteket, suttogásokat hallani, különösen a régi kórházi szárnyban, ahol egykor katonákat ápoltak. A Hermitage környékén sokan számoltak be paranormális jelenségekről. Mintha Szent Helier szelleme még mindig őrizné a szigetet. Battery! Halt! Battery will advance. They're done! So please enjoy what we're going to do. You're going to do a little bit more practice now. At the end, we're going to make another announcement of something else that we've not done before in Elizabeth Castle. We'd encourage you to then all follow us at the end, okay? Awesome. Battery! Dressing! Right! Dress! Hey! Dress! Battery! Order! Up! So I'm trying to make it a little bit right for those. Battery! Close! Up! A kastélyban található tisztilakosztályokat nemrégiben újították fel. A szobákban korabeli bútorok, személyes tárgyak és titkos dokumentumok másolatai láthatók. Egy ablak a múltba, egy korszak, amely formálta Jersey identitását. Az Elizabeth kastély nem csupán építmény. Ez egy történelmi emlékmű, egy hely, ahol a brit történelem, a helyi legendák és az emberi sorsok összefonódnak. Egy sziget, amely mesél. Annak, aki elég figyelmesen hallgat, és elég nyitott, hogy meghallja a múlt hangját.